Indítottam egy GoPro-t. A biztonság kedvéért indítottam egyet. Ez már rosszul kezdődik. Válaszolok. Van egy olyan érzésem, hogy ennek az lesz a vége, hogy üldöznek minket egy percig, kipitelnek és kidarálnak. De véletlen volt. Kopogjál. Kopogjál. Kop, kop, Igen. kikapok, Cipő itt vagyok rajtad a van jégység. még. Na akkor normálisan mutatkozzál be, azt akkor bejön. Tengermély tiszteletem, Menjél az ki én az nevem Louis Marcel. le. Menjél ki, aztán mutatkozzál be, ki akar bejönni. Három, 82, 8-as uram, én vagyok a túlsztárgyaló. Tengermély Jó, rendben, tiszteletem, fáradj be. Tessék bejönni! Szép napot kívánok! hetedjére. Tessék csak. Jó napot! Felteszem a lőkaliberemet és elkezdem átérni szépen egyesével az úriember. Á, mert dobom is át a lőszert, mert több nem fért el a Nem csomagtartóba. tudod átdobni, úgyhogy légy szíves. Na, gyere akkor légy szíves, megmutatom neked a 2 darab túszukat, mert amúgy 2 darab van. Ott az egyik. Ő darab. Dick! Menj mó vissza! More! Jó, úgyis téged engedünk előbb. Páko maradhat itt, nem? Ne unatkozzon hátul. Persze. Jó, jó, de semmi hülyeség. Kiabálok, jó, hogy hallja. Egyetlen egy darab túszér, aki itt van bent az agyasért kérnénk, balra teljes mértékű szabad utat, úgyhogy az összes rendvédelmi autó átáll jobbra, és nincsen szöges drót balra. Ezt így kérném, hogy rádiózz el, ahogy én elmondtam. Jó. Szó itt akkor a túlsztárgyaló beszél, lehet hallani. Ezt figyelem el. Kövi. Az urak, mit mondtál jobbra? Balra. A boltból kinézve balra. Készítsd a zenét. Boltból kimenet balra, teljes szabad. Én tudom mi lesz. És a rendőrautókkal átállnak jobbra, és a szöges drótot felszedik. Ez az első kérés, egy fejes darab túszér. Boltból kimenet, balra szabadul, Magadnak állítod, majd telefonodon és minden rendőr felborulnéval. gépjármű Akkor állíts átáll majd jobbra. 10, 20, És a 30, szöges neked drótot kell állítani felszedik. magadnak. Ez egy darab rendes élő ember túszér. Ezt neked kell állítani. El is fogadta a kedves akcióparancsnokom. Telefonodba beírod, hogy per volumen, Ki nem és akkor kedves. úgy tudod állítani. Ja, de nem kell, de hogyha izé kihangosítok a izén telefonon, úgyis jó. Úgyis jó. Akkor csináld már meg úgy. Nézzük ki, ja. Mehet uram? De teljesítik? Persze, már ki is Oké. koboltok uram. Szia Kapos uram, bolthoz. mehet. Jó, viszontlátásra. De az a motoros, az is álljon majd a többi mellé. Levágom Haló. róla a gyors kötözőt Szerintem szépen. az úr még kicsit fejben nincs ott. Ja? Ez így jó, átáll. Na és Bal akkor oldalon van. kezdjük meg a mókát kacagást. Csia. Köszi. A másik agyatlan túszér, te, Luis Marcelo százados, az Adi de Adidit el fogod nekünk énekelni. Most így. Berállít megengedi az akcióparancsnokom. Ragaszkodom hozzá. Tisztelettel itt az akcióparancsnok, úgy RFK-tól. Az elkövetők azt szeretnék, hogy énekeljen az Adja Didi című számot itt előttük. És ezért odaadjuk a A túl. kedves elkövető ragaszkodik hozzá, hogy megalázzon engem itt mindenki előtt. Ez miért megalázó? Nem, hát az a baj, hogy nem, sajnos nem. Pedig Ez én nem igyekeztem. megalázás. Normális reális kérést szeretnének. Jó, ezt szeretném kérni. De ezt nem teljesítik. Most mondom, ezt szeretném kérni. Ők ezt szeretnék, uram. Ezt szeretnék. Énekeljek, uraim, egy túlszér, azt akarják, én nyomom neki szívesen. Na, akkor megadták az engedélyt. Na akkor állítsd Megadták be. az engedélyt. Állítsd be. Hogy elvetheti az éneklésemet itt az ajtóban. Igen, de mindjárt... Jó, ő ide jöhet. Az akcióparancsnok Uram. hát ide jöhet. De a fegyvert tegy el, a fegyvert, mert félek! Jó, így, köszönjük szépen. Meghallgatja uram, nyit hal mindent? Így jó? Tessék kinyitni, kinyitom így magának így az ajtót, jó? És akkor így, de ellenőrjenek engemet. Szólja, hogyha mehet. Marcello úr. Na várjon uram, megoldjuk ezt, jó? Megoldjuk már, így. Megvan. Így megoldjuk. Na akkor Indul. elkezdődik. Megy. Add ide a Didit, add ide a Didit, én a Didit oda nem adom. Add ide a Didit, az anyád úristenit, én a Didit oda nem adom. Az. A Didi hófehér, a Didi kőkemény, a Didi bomba jó, a Didi jó. Add ide a Didit, az anyád úristenit,
Én a Didit oda nem adom. Mehet, gyerünk! Add ide a Didit. Hát most ilyenkor csend van, majd mindjárt végig nyomjuk. Várjál, jön a izé. Százados úr, néha kell ilyen is, tudja? Tiszteletem. Didit, a Didit oda nem adom. De jó. Add ide a Didit, az anyád úristen. Én a Didit oda nem adom. Te vagy Luis? Vér a Didi kőkemény, a Didi bomba Bomba jó. a Didi jó. De a Didit, Te vagy az anyád Kollár. úristenit, én a Didit oda nem adom. De jó vagy. A Didit, amit kell, a Didit én oda nem adom. Nem áll. Minden tiszteletem már. Na, Hatok amúgy is beszéljenek, hogy akkor szirénára indulunk. Jó, de akkor kimeltek? Hát majd Ki mehet, hogyha szirénára indulunk? Na, én úgy lesz a kimenetel uraim, hogy kimegyek, beülök az autóba és szirénára indulnak az elkövetők. engem Megoldható? áll azt a szart. Engedd el. Álltak uraim, Majd plusz együtt mindjárt túlsz engedik. mindjárt jön. Na jó, akkor viszlát. Beülünk. Emerke, ugor meg egyet. Bazd meg. Most már mindegy. Maradj. Nem akarok kiszállni, nyugi. Én a Didit oda nem adom. Kössétek be az öveket. Be van kötve. Mennyi? Dikatusz! Napakító. Nem fogják utolérni ezt az autót, ilyen tudjátok. A Jeep, vagy mi a Vapid az utol tudja érni, mert az is 250-at megy. Csak mondom. Akkor én nem felem. Nem menekülünk szellemházba. Az jót megy. Felszólítom, hogy feltett kézzel szálljon ki a gépjárműből. A fülem. Most nagyon. Jó. Jaj! Én is rám esett az autó. Mora, szállj be gyorsan! Igen. Az mi? Mi már Nem. vezető, akkor majd vezető. Nem látják, hogy hol vagy itt is. Nem baj, menjünk, ne legyen azt mondja. Minden. Dudálj engem, tudod. Hát nem olyan fontos az. Nem kell dudálni. Jó napot! Úgy remélem nem pillantunk. Hogy milyen? Az mi? Kajak nem értem. Villás kulcs. Meleg, az nagyon meleg, ajaj, most haltunk meg. Dehogy. Befele parkolni fogsz. Villás kulcs. DK villás, nem értem. Kurva jó meg ez a motor. Na Peter. Ja, de nem várj. Az a Vapid, az is 260. De annyit megy, mert az az ugyanúgy. Hát ezek mi vagyunk? Mi lenne baj? Jó, menjünk vissza.
szeretem. Vigyázz! Vigyázz! Ajjaj, Pakó, az te vagy. Te vagy Pakó. Nyugi Pakó, te vagy Pakó. Ajjaj. Ajjaj. Tolas vissza, Pakó. Oh! Oh! Álljon meg! Oh! Lőttek rá, gyertek ott. Fölteszem a kezem, megadom magam, fölteszem. Határra lőnek, geci. Lőtték őket. De nem úgy volt, hogy nincs lövés? Határnál lőnek. De megyek, kilövöm őket. Jaj. De lesokkolt. Megpirincseltem. Hol van a gombom, vagy hol? Ja, jönnek földön. Uram, azért várjon meg kicsit, nagyon fáj a fejem, uram, egy picit. Engem is ki akarnak. Valaki föl tud venni? Igen, jövök, hol vagy? Tedd fel a Itt kezed. vagyok lent. Felrakom. Tudom, menjek feléli? Jó. Ismétlem nem lőtték ki. Miért? Felszólítsuk, akkor miért? Szólítsuk fel tévét, akkor őket, hogy engedjék el, vagy baj. Szólítsátok el, hogy engedjék el a túszokat, vagy baj lesz. Tévétén. Tök minden, már viszik őket be. De szólíthatnák. Ezt hamarabb kellene szólnak Szólítsátok, felszólítom én kocsival. Engedjétek majd bevigyék őket, mert akkor nem fogják kifele. Megyünk be határ. Szólítsátok valamelyiket, szólítsátok. Itt a Ramot, állíts félre. Megvan, Ó, fejem. Ó. Az egyik Ram pitelve. Beviszik izére, ORFK, várjál. Fel van szólítom, most már vihetik. Kilőtték kettőzénket. Dévvel már lőnek. Szép, Azt gyere, meg gyere tovább. ellenünk. Egy ember kajak ki, kettőt lő ki tőlünk. Igen, és Komoly. ment egyből tovább. Akkor most kipitelem a motorról. Hátul. Lehet bajkodás. Szólítva fel vannak szólítva amúgy. Belőzhet le hátulról a lambót. Ezek beviszik Nem én tudom, már. kiültem BMW-vel, a kettő ember tölt meg egyre. Lezárom a garást. Ha bevitték, már nem menjetek utána. Társunkért vissza kéne amúgy. Itt egy poncser amúgy, kívül még. Hát ilyen százados ez, uram. Te, szerelételem. Hát nem tudja a jogokat. Százados. Kerszfele. Jöhetnétek amúgy. Szólítsam? Jó, és egy perces telefonhívás. Megint elfelejtette? De elkezdtem. Foxomot csináltok, Geci? Állami... Szép napot kívánok! Jó napot. Megtaláltam a túsztura, én mindent tisztelettel. Itt vagyok már egy 20 perc, és kezdek egy kicsit unatkozni. Uram, szépen kisegítem a gépjárművel. Jó. Hoppá. Itt vagyok. Az ajtót csitom az övét, így. Nézd, Itt uram, vagyok. szépen elkezdem válnál fogva ezt. Már megyek magamtól. Így, hidd el így gyors. De izélni fog a szemem. Baszakodni. Megvárjuk megint, hogyha problémája van. Vagy, ja nem, jó. Most jó, oké. Szólj, hogyha bármilyen baj, és akkor Ja, nincsen baj, amúgy meg is vagyok lepődve, így fullos. De bemenni még mindig jobb lenne? vezetem az úrnak vállánál. Halljatok meg, bárcsak megpusztulnátok.
Majdnem sikerült. Negyedjére csak-csak. Itt nagy veszekedések vannak, én úgy hallom. Itt a barátja. Jó napot! Így van, itt vagyok, itt a törvényszegő rendőr Itt? megérkezett. Nincsen tisztában, százados elfokozat, Babaros nincs tisztában a jogokkal. Letetszik? Köszönöm szépen. Ilyen rendőr Jó. védik a várost. Kell kizölnyíteni? Ilyen rendőr. Azt se tudja, mik a jogok. Nyisd már ki a... Ide, de így szépen így leülök, jó uraim? Jó, akkor nem. Csak olyan rendőrökkel vagyunk körülvéve, aki a jogokkal nincs tisztában, és azt se tudja, mi az a rendőrség. Igen. Köszönöm. Halló, itt vagy, Bari? Szervusz testvér! Halló? Látom, mint a bilincset. Ne, gyere, ne, vedd le. Jöhetünk ki ide a kezed, légy szíves. Nem tudom ki. Hát elvileg nem. Nem érdekel. Nyisd ki az ajtót, ahogy De nem bezártad, úgy tudok le is. kinyitni, nem fogod föl, bazd meg. Sajnálom, mit csináljak vele? Rólam ne tetszik venni a bilincset? Legyen szerencsés. Nem tudom kinyitni a kurva ajtót, mert bogaras vagy. Ajjaj. De ilyen fognak halni, és nem akarod. De megvan bilincselve, Én itt vagyok rólam, vegyem már le, legyen szíves. Szóval akkor itt az úriembert leveszem szépen a bilincset az úrról. Köszönöm szépen. Fegyver remélem nincs nála. Nincs. Dobd már le a földre, létszik. Nincs nálam. Nincs nálam. 2000 years later. Nyitom szépen Hello. az árkát, uram, forduljon meg, ráteszek az önre egy bilincset. Ráteszem az úr a bilincset, kattan a bilinc, lezárom kulccsal szépen, így 4 kulcsot elrakom. Valaki egy felesleges famász véletlen, nem találtak Kezdem már? válnál fog vezetni, gyorsan, futó tempóban. Valakinek kokain fár? Nyitom a két ajtót szépen. Uram, a fegyverem meg a pénz az még magánál van? Persze, persze, menje Így. visszakapja. Jó. Nem, hogy kapod vissza, ne hisz. Dehogy nem. Ne foglaltok már, uram. Az lehetetlen. Le lehet Áh! A fülem. Vegyem uram a bilincset? Ragd rá a bilincs. Jaj, Balra. hoppá. Hát, De mi a faszom ez a lövöldözés, geci? most ő tud izelni? És le van bilincselvileg az úr egyébként. Nem vagyok. Az keci jó. Hát meg akkor légy szíves. Oké. Mindannyian megkötöttek Rendben rosszul, egyesével, hogy a csak kecit nem érdekli. Úr, elrakom a bilincset az úra. Remek, mossam. Szuper. Most már rajtam van. Ajtót szépen neki, besegítem az autóba. Itt behajolok, becsitom az övét az úrnak. Randy. Na, mindenki kocsiba ül? Hol vagytok? Hú, uram. Mondja. Hallja? Most én nem vagyok egy ilyen rohadék ember típus, és most megmondom az őszintét, de a fűtés tessék már lejjében itt, az ülétfűtés, meg kicsit kezd halszag lenni. Ja, igen? Hát, ja, egy kicsit zavarja az óromat. Ez csúnya volt. Hát nem mondom, nem akar, tudja, nem szoktam, csak érti, most az egy kicsit kezdek így rosszul lenni. Semmi baj, lejjebb. Rendben. Köszönöm szépen. Meg vagytok? Akkor gyertek, kövessétek az első iramot, ami szirénázik. Uram, egyébként most mi történik? Menj meg, látja, nem lesz baj. Így. Mi lesz a szemem? Ja, most már jó a szemem, jó. Na, Ment jó. 1, 2, Gondolom 3, szellemház 4 kell kocsi menni. ment ki, Jó. 4 rendőrkocsi. Hova? Hát mehetünk oda, de hogy minek, én azt nem tudom, uram. Mit fogunk ott csinálni? Jó. One eternity later. Meneküljünk el. 35 fele lesznek itt. Jöjjön a most be ide.
Most tolat ide hozzánk. Mióta lehet tolatni? Igen, jól lehet tolatni ezekkel a ramokkal. Hihű, szia, Állj meg. segítség, Ember menjen. segítség. Na most mi lesz? Nézzük még egymást, vagy történik is valami, uraim? Belőjetek. Picit kezdek Lelőjetek. unatkozni már. Nem lesz jó, mert ezek előkapják a fegyvert, és lőni fognak. Nem, most itt vannak. Lehúzom a fejem, nem tudom lehúzni. Jajjaj. Igen. Tárgyalni akarnak. Halszaga volt nagyon, hagyjad. Menjen. Ment az ülésfűtés. Nagyon szomjas vagyok, engedjenek De- már. Várjál be, akkor mindjárt intézik. Uram, várjon már. Fegyvert készítsétek, mert innentől a hajtóvadászat indul. Hallod? Tiéd, tesó, tiéd. Tiéd, tesó. Hello. Ilyen béne vagy, hogy elkapott a majom. A pakó mögött ültem, nem az én bajom. Máj meg. Bilincsot leveszi valaki, létszi. Köszi. Köszi. Azt a kutya fája, köszönöm szépen. Pákód, meg a márkot, a pribéket, meg bevitték Sepröget. Srácok, köszönöm szépen mindenkinek, hatalmasak vagytok. Mennyit adtak volna neked amúgy? Nekem? Szerintem én annyit kaptam, hogy 25 percig ültem az üres garázsba, aztán meg beraktak egy zárkába, és elvették mindenemet. Ziggy, no way. Ziggy, no way, no way, 'cause Ziggy, no way. Ziggy, no way, no way.